Akkor csinálj egyet neki, azt mamba is hagyja. Adjatok nekem egy 100 bóra. Akkor ma adom is. De akkor egy olyan keményet letolsz. Na már számolom is kifele a pénzt. Nekem egy liter bóra adjál. Na, táncolja, van egy 100 valamennyi. De ne legyél engem. Na, Internetre veszel engem? Igen. na, Na, akkor mennyi? na, Kifizeti neked. tessék, 100 valamennyi. Ez mennyi? Szaggass meg úgy, mint az előbb. Még egy 50-es hagyja hozzá. Hallod, még ez liter volt, ez majd liter volt. Ez 5 forint. Ha 5 forintot kértél. Én 50-es kértem. De ez már sok lesz színű. Tessék visszaadom. Na majd, ha megcsináltad, adom, itt az 50-es. Na, na, és csináld. Azaz, de verjed fölfele, rendesen verjed. De rendesen verjed fölfele, azaz. Verjed fölfele, én adom az 50-est. Rónika! Lupa! Apa! Édepa! Elucsa mama! Verjed fölfele, mondd az 50-est. Jó! Ne, hülye gyerek.